100%-os eredményéért vehette át az első helyezettnek járó elismerést Zsuhár Petra a Mikovini Sámuel térinformatikai emlékversenyen. A térinformatikusnak készülő versenyző azt mondta, a felkészüléshez minden segítséget megkapott tanáraitól. Egyszerűek voltak. Sokat gyakoroltunk, és így nagyon rutinból jött, és így egyszerű volt. A keddi szóbeli döntőn az a 15 tanuló vehetett részt, aki az írásbeli versenyen a legjobb eredményeket érte el. Az emlékversenyt már 47. alkalommal rendezték meg, amelyen egyebek mellett geodéziai és térképszerkesztési feladatok vártak a versenyzőkre. 15 hallgató különböző fordulókban lett kiválasztva, és hát itt most ma a szóbeli verseny folyt, és most lesz majd az eredményhirdetés. Volt egy írásbeli tegnapi napon, két számítógépes feladat, ahol részben ingatlan nyilvántartást, részben pedig földmérési alaptérképeket, térinformatikai térképeket kellett szerkeszteni. És ma volt talán a legnehezebb egy szóbeli kérdéssorozat, de derekasan megállták a helyüket. A döntőben résztvevők mindegyike elismerő oklevélben részesült, az első 5 helyezett pedig pénzjutalmat is átvehetett az eredményhirdetésen.